Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a mai leckén! Ma megtanuljuk azt a 6 legfontosabb szót, amivel el tudjátok mondani, hogy hol vannak a dolgok magyarul. Meglátjátok, ez tényleg nagyon-nagyon hasznos lesz a mindennapokban. Na, kezdjünk is bele! Képzeld csak el, hogy belépsz egy szobába, és el szeretnéd mondani, mit hol látsz. Hogyan is kezdenél hozzá? Hát ne aggódj! A válasz sokkal egyszerűbb, mint gondolnád. Ma pont azokat a szavakat fogjuk megnézni, amik ehhez kellenek. Na rendben, vágjunk is bele az első párosba. Képzeljük el, hogy együtt belépünk egy virtuális szobába. Az első 2 szavunk egy ellentétpár lesz. Meglátod, ezekkel a szavakkal sokkal könnyebb lesz eligazodni. Nézzétek csak! Itt is van az első 2 szavunk a gyakorlatban. Látjátok? Az asztal az elől van, a hátizsák pedig hova is tettük? Hát persze, a szék mögé, vagyis hátul. Elől és hátul. Ugye, hogy egyszerű? Akkor nézzük meg közelebbről az elsőt. Elől. Szóval ezt akkor használod, amikor valami előtted van, a szoba elejében mondjuk. Próbáljuk is ki együtt, jó? Lassan mondom. Elől. És persze, ott van a párja is, a hátul. Ezt pedig akkor mondjuk, ha valami mögöttünk van, vagy épp a szoba végén, a hátsó részében. Oké, tehát meg is van az első párosunk. Elől és hátul. Szuper, ez az. Nagyszerű. Az elől-hátul már megvan. De mi van, ha nem előre vagy hátra nézünk, hanem mondjuk fel vagy le? Na, itt jön a következő párosunk. Ez a kép tökéletesen megmutatja, miről beszélek. Nézzétek csak, a kép az hol van? Igen, fent a falon. És a szőnyeg? Hát persze, az meg lent van az asztal alatt. Szóval ezek a szavak azt mutatják meg, hogy valami magasan vagy alacsonyan van. Tehát a fent, ezt akkor használjuk, ha valami fölöttünk van, valami magasan. Mondjuk a lámpa a plafonon, vagy a felhők az égen. Mondjuk ki együtt, fent. És persze ennek is megvan a párja, ami a lent. Ez pedig mindenre jó, ami alattunk van. Szóval a második párosunk fent és lent. Nézzétek, már 4 szót tudtok, tök ügyesek vagytok. Szuper, haladunk szépen, és most jöjjön az utolsó, de talán a leggyakrabban használt párosunk, a jobb és a bal. Gondoljatok csak bele, útbaigazítást kérni vagy adni ezek nélkül szinte lehetetlen. Na nézzük is a példát a szobában. Az ablak az jobbra van, onnan süt be a nap. A kényelmes fotel pedig az asztaltól balra áll. Látjátok? A jobbra és balra szavakkal pontosan el tudjuk mondani, hogy valami merre van tőlünk. Oké, itt van egy apró, de fontos dolog. A jobb az maga az oldal. Például a jobb kezem, a jobb szemem. De ha azt akarjuk mondani, hogy valami abba az irányba van, vagy arra megyünk, akkor azt mondjuk jobbra. Szóval a jobb oldal, de menj jobbra. Ugye, hogy logikus? És pontosan ugyanez a helyzet a bal oldallal is. A bal az oldal. A bal kezem. És ha arra mutatunk, vagy arra megyünk, akkor azt mondjuk balra. Tehát megvan az utolsó párosunk is. Jobb és bal. Hát ez fantasztikus volt. Mind a 3 fontos párost megnéztük. Mielőtt ti jöttök és kipróbáljátok magatokat, fussuk át őket még egyszer, jó? Na, itt van a 3 szuper párosunk, amit ma tanultunk. Tényleg a legjobb, ha így párban tanuljátok meg őket, sokkal könnyebb lesz emlékezni. Mondjuk együtt szépen lassan. Elől és hátul. Aztán fent és lent. És végül jobb és bal. Ez a 6 szó tényleg az alapja mindennek, ha el akarsz igazodni valahol. És akkor most ti jöttök. Nézzetek körbe a szobában, ahol éppen vagytok. Próbáljátok ki ezeket a szavakat. Mit láttok? Például, mi van tőled jobbra? Vagy mi van fent a falon? Vagy mi van hátul az ajtó mögött? Mondjátok ki hangosan magyarul.
Hidd el, ez a legjobb gyakorlás. Nagyon köszönöm a mai figyelmet, sziasztok!